Mit kérdeztetek még? Vadvirágok? A vadvirágok a zenekarban egy szar számként van elkönyvelve, amit szalvétával se fogunk meg koncerteket. Ennek legfőképpen az az oka, hogy nem tudjuk eljátszani. Elég egyszerű a szám egyébként, és azt gondoltuk, hogy ez majd ilyen nagy sláger lesz, vagy klipet is akartunk forgatni hozzá, amíg rá nem jöttük, hogy valami miatt lehetetlen eljátszani normálisan a zenekarra. Másrészt ez volt az egyik szám, ami a focipályák vége fele íródott, és a focipályás lemeznek, ha van egy nagy hibája, akkor az, hogy van ott egy pár nagyon rossz szöveg, lásd éjfél, hát ez egészen borzalmas, és sokáig azt gondoltam, hogy a vadvirágoknak is nagyon rossz a szövege, aztán igazából rájöttem, hogy egész jó a szövege, és az a legközelebb áll egy boldog szerelmes számhoz, amit valaha a galaxisokkal sikerült írni, de mint minden boldog szerelmes szám azért még mindig rosszabb, mint az élet mi nagy része, tehát általában ezekről nem sikerül az embernek jól írnia, úgyhogy nem hiszem, hogy a következő időszakban ez el fog hangzani koncerten. Az nagyon tetszik benne, hogy ugyanazzal ér véget, mint amivel kezdődik a lemez, ez a tökéletes keretes szerkezet. Az viszont kevésbé tetszik benne, hogy egy ilyen rettenetes fade-out a vége, és lemezt fade-out-tal befejezni, az hatalmas hiba és bűn, mert a maxima culpa, emiatt, bocsánat. Valaki még valami nótának az eredetére kíváncsi? Haver, na, azt is elmondom majd.